Sziasztok! Szép estét kívánok, üdvözlök mindenkit! Ismét itt vagyok. Picit most hosszabb volt a szünet a szokásosnál, úgyhogy... Hát na, értitek. A lényeg, hogy itt vagyok, és folytatjuk a Dark Souls-t. Mégpedig... hát nem tudom, hogy honnan. De remélem valaki tudja, hogy merre kell tovább menni. Szerintem itt a Lost is Elite-ben, vagy miben, igen. Szerintem ott valami még van, amit még nem néztünk meg. Úgyhogy ezt most meg kell néznünk. Na, úgyhogy akkor innen folytatjuk. Hello, nevermind. Mészkövön szűrt, igen. Nagyon, nagyon fancy. Úgy annyira nem, de nagyon finom ellenben. Úgyhogy mindenképp egy remek sör. Na, úgyhogy akkor folytassuk is. Mindjárt jó lesz. Igen. Jó, tehát eléggé sokat kóvályogtunk a múlt alkalommal. És itt hagytuk abba. De nekünk még szerintem vissza kéne menni oda, ahonnan megszereztük a Megatöt, hogy tudjunk vele beszélni. Szóval... Szóval ott még van valami, én úgy gondolom. És szerintem ez a lift visz oda. Teljesen el vagyok tévedve. Egyébként. Már beszéltünk vele. A Megatot kellett elbótolni az Old Witch Ringre, és... ja. Igen. Ja igen, rosszul mondtam, nem a Megöttel tudunk vele beszélni, hanem ezt kellett elbótolni. Jó. Hosszú hét volt, nevermind, de alapvetően nem te értetted félre, hanem én mondtam rosszul. Egyáltalán nem biztos, hogy jó fele megyek. De igyekszem. Ott az a nagyon lávás rész, amire még ott vissza kéne mennünk. Ahol... hát szerintem... Még lentebb talán. Ugye ez egy boss room. Ugye... Igen, nem erre. Szerintem még lent lefele kell menni. Itt azok a hatalmas démonok voltak, vagy mik. Hát igen, igen, csak arra felé. Jó, hát ide most leülök, csak hogy... Én ide spónoljunk vissza, ha valami gond van. Nevermind, igen, arra gondolok pontosan. A bossra. Szerintem már amúgy kb. Csak az maradt ott, nem tudom, hogy miért hagytuk ott múltkor. Hát mindegy, most megnézzük. NPC-k is. Jó. Ide gyűrű kellett? Ugye? Yeah.
Jó. Igen, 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 a reduces lava damage. Milyen meglepő. Jó. Arra nem tudunk menni, hanem arra tudunk menni. Ugye itt volt egy NPC, de ő meghalt. Ugye a napos fickó. Igen. Jó, akkor leülök itt is. Így van, Soler. Ő valamiért megőrült. És meg kell tölnünk, sajnos. Na, ide akartam én jönni, mert itt még nem voltunk mindenhol. Ja, hát igen, a Soulsban most valaki meghal, az... katona dolog. Jó. Na, itt még egy kicsit körbe kéne nézni, mert a múlt alkalommal nagyon csak úgy, átrohantunk. És... azért van még itt mit szerintem nézni. Jó lenne nem meghalni, de hát ez alapvetően nem mindig választás kérdése. Hát enélkül a gyűrű nélkül itt igen bajba lennénk szerintem. Hatalmas dinoszauruszok, vagy mik ezek. Jó, közben próbálom nézni, hogy tényleg ne hagyjunk ki semmit, ami esetleg fontos lehet. Ide nem tudtunk bejönni, ugye? Mondjuk lehet ez egy titkos fal. Vagy mondjuk ez. Hát már csak ez a... Akkor ide csak be tudtunk jönni. És ki is lootoltuk. Jó, akkor menjünk tovább. Hát, ez remek. Nem tudom, mi történik. Valamiért sebződtünk, de pontosan nem tudom miért. Hagyjál már békén! Jó, amúgy nem olyan vészesen erősek. Na, mint hogy sok HP-juk nincsen. 4 ütés volt. Ez nem volt jó. Ő hogy halt meg most egy ütésből? Hát...
Mindegy. Menjünk tovább. Na és vajon ide be lehet jönni? Be lehet. Nice. Érdekes gondolat, nevermind. Látok itemeket, azért mindenképp el kéne menni. Csak nem erre kell, mi? Oh, shit. Erre? Remek. De aki ezt a hangot jó ötletnek tartotta alátenni, attól megkérdezném, hogy hol szocializálódott. Jaj. Oké. Meg is vagyunk. Hát arra, mintha nem lehetne menni. Bár... Hát igen, ott... Ott én nem látok utat. Na csak nem... Na. Nem. Jó, akkor szerintem megyünk tovább. Lehet, hogy leülök, csak hogy reseteljük a flasket. És... megyünk tovább itt fölfele. Ránézünk a... Hát igen, ott... Oda nem tudom, hogy van-e út, de hogy nem látok ott semmit, amiért érdemes lenne elmenni. Na mindegy. Ha van is valami, az ott marad. Na várjatok. Mert... Merre kell tovább menni? Arra, ugye? Mint hogyha arra mentünk volna. Hát, én már nem emlékszem. Megyünk arra, megnézzük.
Arra? Oké. Okay. Hát... Igen. Jaj. Oké, erre. Nem emlékeztem, azt hittem, hogy ott az előzőnél kell fölmenni, ahol a bonfire van, de mindegy. Tudunk, és akkor jövünk itt lefele. Okay. Itt nem volt semmi. Jó. Igen, emlékszem erre a részre. Ez egy titkos fal. És esetitkos fal. Nem. Jó, itt volt egy item, erre emlékszem. És akkor itt mentünk fölfele, tehát eddig bejártuk. Há, ott is van fönt valami. Igen, itt volt ez a furcsa lény. Igen. És akkor... Eljöttünk erre. Chaos Eater, igen. És eljöttünk erre lefele. Ugye, tehát nem mentünk el itt föl, hanem lefele mentünk. Most emlék megint lefele, csak már hogy ott van egy item, amit fel akarok venni. Gondolom vissza lehet majd jönni. Szóval. És ezen az oldalon is volt egy, ha jól emlékszem. Aha. Semmi baj. Fogadjunk, ha ez is valamilyen kis szól. Ilyen mondjuk 1000. Vagy valami ilyesmi. De hát ugye ki a kicsit nem becsüli, a nagyot nem érdemli, úgyhogy... Elmegyünk is. Most fölvesszük rendesen. De nem erre, hanem erre. Igen, akkor arra mentünk lefelé, nem pedig erre. Most már emlékszem. Két fele is lehet lefele menni. Ah, és tökéletes, mert majd itt lehet visszajönni. Lehet ne, csak én ugye itt most leugrok. Igen. Na most, valahogy úgy kéne.
Ring of Sacrifice. Jó. Na, az egy fokkal jobb, mint a kevés szól. Szerintem soha nem fogjuk használni, de... Ugye abból már van egy csomónk. Ha jól emlékszem. Hát igen. Na, akkor emetnénk még ott középen, tehát nem fölfele, hanem még itt. Mert itt vissza tudunk jönni, úgyhogy akkor itt most megnézzük, hogy itt van-e még esetleg valami. Meg itt egy kis szólt azért nem rossz dolog farmolni. Jó. Igen, ott van az a démon, akkor az respawnol. Az nagyon érdekes. De akkor arra nem menjünk, mert szerintem ott nincs már semmi mögötte. Igen, a rare az még véres. Ja. Nincs jól átsütve. Jó, akkor itt nincs semmi, akkor mehetünk tovább. Mert ezzel a démonnal én nem akarok megint hadakozni. Nem látom értelmét. Azt hiszem, arra már nincs semmi, úgy emlékszem, de na mindegy. Körbenézünk akkor még itt lent, és aztán megyünk fölfele. Hát, oké. Ide mi most... A démon mögött a démon Rogishoz van a shortcut. Hát... Nem tudom, ők... Van egy sejtésem, hogy miért állnak ott lent. Hát nézzünk szét. Jó, itt is le lehet esni. Aha, ott is van még ilyen Chaos Eater. Csak oda hogy jutunk föl? Gondolom itt a ágakon kell majd valahogy föl... Fölevickélni. Hát... Nem. Itt akkor csak egy út van, mert oda átugrani... Szerintem nem lehet. Én meg nem tudok fölmenni. Ja. Na még egyszer megpróbáljuk, de... Nem, oda nem lehet átugrani. Hát akkor itt jövünk lefele, gondolom. Hát... Hogy kéne ide lemenni? Pontam arról mi? Dobáljam meg őket. Hát... Valamennyi damage-e van. De azért nem mondanám, hogy... a lenyűgözően nagy. Ja, beledobjam?
de nincs több. Oh, shit. Mindegy, amúgy... annyira nem erősek. Csak a szájában nem akarok beleugrani. Ó, ez meg mérgező. Na, shit. Na, ide kár volt lejönni ezek szerint. Hát, vagy... mondjuk arra lehet menni. Fölkapkodjuk a cuccokat. Mondjuk kár volt ide jönni, mert mentem volna tovább. Jó, hát... Remek ebbe a szmütyibe mászkálni. Haha, és nem látszik a lánc. Dobjunk rá egy Lloydot. De nem mozgott a láda, tehát... de ja, a Lloyd a tuti. Ha, itt vannak ezek a... nem merek oda leugrani. Ugrani? Hát esni. Pontosabban. Itt van az út kifele. Úgyhogy akkor itt kijövünk. Hát... a gyökér, de az a baj, hogy... tehát ez a gyökér, ez elhoz egészen idáig. Másik gyökérre meg... nem tudok fölmászni. Ami beljebb van. Már hogy... de ezekre nem tudok sehol fölmenni. Vagy igen? Tehát erre nem tudok fölmászni. Hát még itt át tudok erre jönni.
Ó, itt van még egy gyökér. Ja. Na, itt még akkor ezt megnézzük. De itt nincs semmi, szerintem itt is csak annyi, hogy lentről föl lehet jönni. Ja. Jó. Hát akkor... igen, akkor valószínű ezen... ezen lehet visszamenni. Remek. Nagyon örülök, hogy ide beestünk. Oké, akkor más így sincs semmi. Úgyhogy akkor megyünk fölfele. Healing nincs. Itt kellene lennie NPC-nek. Amúgy én nézegettem a guide-ot, és egy NPC nagyon sok helyről hiányzik. Tehát ott a Sam Fortressnél is kellett volna lennie egy fickónak. Nem tudom, hogy ő miért nincs. Igen, a hagyma ember. Ó, igen, a füstkapura emlékszem. Az itt van. És azt hiszem, mi eljöttünk... Hát... nem tudom, hogy erre eljöttünk-e. Őszinte egyek. Itt egy láda. Pyromancy. Akkor itt se voltunk. Ez titkos fal? Nem. Jó, akkor megnézzük ezt a füstkaput. Flask nélkül nem baj. Az menő. Bed of Chaos. Mármint, hogy ágy. Ez így gyors lesz. Micsoda söprői vannak. Jövök. Nem lehet a bajuszát megütni. Hú, akkor ez is valami puzzle-ös dolog lesz. Föl kéne mászni? Ó! Itt van valami. Nem sebzem, amúgy. Ha, érdekes. Valamit ott elvágtunk.
Oké. Hát beestünk. Semmi baj. Tehát akkor, ha jól értem, még le is tud ütni minket. Ami gyakorlatilag ilyen instant halál. Mert olyan, hát valamennyit sebez, de tehát amikor ott hadonászik, de azért nem olyan vészes. Tehát két olyan nagy ütés simán át túlélünk. És hogyha bemegyek oda mögé, ott már nem tud ütni minket. Hello. Ó, és már... Ó. Akkor egyszer elég... Ja, nem resetelt a... teljes boss felszerelés, vagy hogy mondjam. Tehát az egyik golyóját, amit szétütöttünk, az nem gyógyult be. Amúgy ennek alapvetően örülök, meg annak is, hogy elbuktuk a szólt, mert akkor már nem kell érte visszamenni. Kb. Egy színnyi volt. Mindegy. Itt viszonylag amúgy még farmolni is lehet. Hát... Igen, ezek adnak olyan 300-at. Boss is sokat fog adni, jó. Főleg, hogyha még a szóját se tudjuk mire használni. Akár itt is lehetne egy bonfire egyébként, mert annyira mindegy. Na, és akkor most el kéne menni a másik irányba.
De mit csináljak? Perizzem le, vagy mi? Csak fussak be. Hát jó. Mondjuk tök mindegy, hogy azért öl meg, mert ott elcsorgok, vagy azért, mert szaladok. Igen, csak egy... Csak jó be kéne futni rendesen. Mert akkor utána már nem tudna ott ütni. Hát amúgy se... Vagy hát amúgy nem tudott. Most életbe hagyom ezt a szörnyet. Szegény, ne halljon már meg mindig. Ahányszor itt jövünk újra, mindig inni kell. Vagy nem tudom, jöjjünk itt a szélén? Ha tudunk, tudunk. Hát oké. Ott muszáj volt átugrani. Hát én mondom, vissza nem megyek. Na és akkor most... Oké. Jó. És akkor most... Most mi a helyzet? Na igen, és most mit kell csinálni? Van még egy heréje? Hol? Hát nem itt. Próbálom nézni, hogy... Van valahol lyuk? Ó! Ott le lehet menni? Lehet, de nem így. Igen, ez olyan, mondjuk ez olyan stopsorosos lemenés volt. Szia, Shedit Adri. Hát, itt vagyunk éppen. Itt múltkor elmaradt a boss fight, ezt pótoljuk. Másról nem maradtál le igazából.
Csak körbenéztünk, hogy mindent összeszedtünk-e. Pár item maradt még múltkor. Azokat most bepótoltuk. Összeszedtük. És most küzdünk ezzel a... herés bosszal. Két golyóját már levágtuk. És Nevermind szerint van még egy harmadik. Ami simán elképzelhető. Ugye ez a Dark Soul, szóval itt a három heregolyó az nem egy meglepő dolog. Sőt, ha kettő van, az a furcsa. Szegény boss? Hát szegény én. És állítólag a harmadik heregolyója itt van ebbe a lyukba. Igen. Ja, vagy itt tudunk átjönni. Oké. Na jó, weapon at risk. Azt ez a kis jóska volt itt lent. Oké. 60 000 szólt adott. Az mondjuk tényleg nem rossz. Jó, hát akkor költsük is el. Jó, hát így akkor tényleg nem volt nehéz. Jó, puzzle-ös boss. Na! Azt mondja, hogy Vitality 20, Endurance 20, vagy mi 30-20, Dex 60. Csak textre kéne adni, nem? HP-val most jó vagyunk. Szerintem a stamina is oké. Okay. Menjen a dex. Mégis dex build. Na. Jó, és akkor... Oké. Okay. Na, és akkor most az a kérdés, mert ugye... Ja, várjátok már. Javítunk. Szóval most az a kérdés, hogy merre? Mert ugye akkor elvileg ez a Lost Izalith map is megvan. Innen csak warpolni lehet akkor, ha jól látom. Jó. Akkor ott a Demon Ruins, meg ez a rész, itt akkor megvan minden, ugye? Tehát itt már más nem nagyon tudunk. Jó, és akkor a temető fele kéne menni. Itt ugye most nincs semmi, amit tudnánk még csinálni. Ide leülök, hogy legyen több flaszkunk.
Jó, hát akkor megyünk a temető felé. Nem tudom, hogy a DLC content az mikor indul, meg az melyik rész, mert arra jó lenne majd úgy odafigyelni. Lehet, hogy én is megnyitom magamnak a csak hogy valami kimaradjon. Jó, tehát akkor most jön a Catacombs, elvileg. Jó, hát a Sanctuary Gardens-től lesz a... vagy Sanctuary Garden-től lesz a DLC content, az még azért odébb van. Jó. Oké, köszi Nevermind az infót. Hogy telt a hetem? Hát, most eléggé szívás volt. És megkértek valamire, ami... forrásból kell telepíteni régi szoftvereket. És azok, tudjátok, hogy... De olyan szinten, hogy még az is kb. Megvan, hogy még GCC-vel. Jó, nyilván az mondjuk mindegy, csak ugye a CMake az úgy van beállítva, hogy 5-ös GCC-vel kéne fordítani. 5-ös. Csak hát az nem annyira működik. Mindegy, az mondjuk még a kisebbi gond, mert a hatossal megoldom. Hatos már működik. Csak régi libeket telepíteni, meg na mindegy, elég szívás. Aztán azzal voltam most el. A héten. YouTube videót kéne ebből csinálni? Hát, igen. Ez a Rage programming. Nem mindegy, végül sikerült. Tehát mondom, amikor a... Tehát rögtön az első az, hogy nem találja az OpenGL-t. Ami nem lehet, mert ott van. Itt valami nagyon nagy menőség van. Oké. Őt kupán vágtuk. Ő meg kupán vágott minket. Ja, hogy ezek folyamatosan újraélednek. Nem tudom, itt le kéne menni? Ja, itt egy lép. Nagyon remek ez a hely. Oké, ide valami... item kéne, hogy ezek ne legyenek újra, vagy csak... Szóval leperizett a csonti. Érted?
Nem halnak meg. Valaki idézi őket? Na, az lehet. Csak az a baj, hogy lassan sokan lesznek. Az igen. Okay. Na. Most ezzel meg is vagyunk. Itt valami ajtót nyitottunk ki, vagy liftet, vagy... vagy ilyesmit. Ugye megnézzük. Aha, igen, ezt. Na, szóval ez volt a hétnek a nagy része, hogy ezzel szívtam. Szóval nem azt mondom, hogy rossz volt a hét, csak... Hát tudjátok milyen ez. Na, most már adja a szólókat is. Tényleg inkább az, hogy fárasztó volt nagyon a dolog emiatt. Fárasztó volt a hét. Felvettünk egy lucernát. Hát igen, de a... azt nem tudom, hogy túlzás van-e benne, mert érzésem szerint van, de ezt nem akarom neked megmondani, hogy túlzol-e Sherit Adri vagy sem. Ezt neked kell eldöntened. Én a tömjénezést nem nagyon szeretem, hogy megmondjam őszintén. Az én ízlésvilágomnak ez túlzó. De mondom, ez az enyém, én véleményem csupán. Visszajöttünk az elejére. Szóval... a Sziával is eléred azt, amit az én véleményem szerint el kell, hogy érj egy sima Sziával. De ahogy gondolod... Mi a... Ez megint amazing. Na, őt le akartam csapni. Sherit Adri, én nem mondtam, hogy... Nyugodtan köszönj, hogy szeretnél, tehát...
It's a trap. Ah, megint van valahol egy... egy lámpás ember, mert ezek most megint respawnolnak. Ezt megnyomjuk. Ez nem tudom, hogy mit csinált egyébként ez a kar. Ó, oké, már látom. Itt voltak ilyen tüskök. Ezt úgy hívjuk, hogy tüsök. Az igen. De miért lehetett bejönni? Ez egy titkos fal? Nem. Titkos padló. Oké, okay, túléltük, és ez a lényeg. Oké. Okay. És akkor itt most megint... Igen, jó. Jó, meg vagyunk. Egyébként, hogy jót is mondjak a hétről, egy kollégámnak volt születésnapja, és tök jól elsütiztünk, meg ilyenek. Szóval... az, hogy hanyadik születésnapja volt, azt most hirtelen meg nem mondom nektek. Én, nekem 31 rémlik. De... erre most nem esküsznék meg, mindegy is egyébként. Munkaidőben a team meeting... közben... tulajdonképpen a team meeting... team meetingek erre vannak alapvetően. Hűha! Az... kaptuk a gangbanget elég rendesen. Sajt Adri, gondoltam, hogy ez a cél, vagy valami ilyesmi, de az, hidd el nekem, hogy az én egómat nem kell boostolni. Most visszafele jövök, ugye? Igen. Tehát... nincsenek önbizalom gondjaim. Hol a... be vagyok? Ja, erre kell jönni. Ah. Bocs. Olyan jó, előre haladtunk, hogy már elfelejtettem, hogy... merre is kell menni. De nem erre.
Jó, a lámpás embereket egyszer kellett akkor megölni? Ha jól értem. Mondjuk közel se biztos, hogy jó fele jövök. Próbálok koncentrálni, hogy... Király, körbe-körbe megyünk. Vagy ne? Nem? Na várjatok. Arra kéne menni. Ahol ott, tehát ott a híd. Azon a hídon kéne átmenni. Na, megpróbálok elkavarodni. Szóval egyébként remek volt tényleg a hét, ezt a feladatot leszámítva, amit rám tukmáltak. Alapvetően azért csinálom én ezt, mert nyilván más a teamben nem tudja, a főnökömet leszámítva. Tehát nyilván a team leader-t meg tudná csinálni, csak ő meg azért nem csinálja meg, mert ő meg grantet ír, tehát ő pályázatot ír. Abból a célból, itt van a szólunk, hogy nyilván, hogy ott tudjunk maradni. Tehát hogy egybe tudjon maradni a team. Ez itt szívás. Jó. Talán annyira nem nagy szívás. Meg kéne keresni a lámpás embert. Itt van egy kar, ezt behúzzuk. Nem tudom, mit csinált. De most meg már halnak. Érdekes. Jó, megyünk tovább le. Hát... meg fogunk halni, nem? Én valószínűleg ott nem lefele kell menni, bár... ki tudja. Itt... igen, itt haltunk meg az imént. Igen, kaptam szót a leesett csontiért, jaja. Tehát ő meghalt. Gondolom, akkor mi is meghalunk, ha leesünk. Úgyhogy lehet, hogy nem forszírozom egyelőre. Keresünk másik utat. Jó, itt haltunk meg. Itt nincs semmi. Most az még kérdés, hogy mit nyitott ki az a kar. Oké.
Arra még nem lehet leesni. Mert le lehet, csak meghalunk. Mert ott még tüskék vannak a... Ha látjátok ott a... Ott, ahova most mutat a hegye. Azt nem tudom, hogy erre volt-e valami. Erre volt egy kar. Igen, és más nem. Hát igen, itt volt egy item. Ott is van egy kallantyú. Ez meg egy üreg, egy bonfire-rel. Ott egy bonfire. De így a játék így megmutatja, hogy nézd csak. Ha tudnád, merre kéne menni, akkor már ott ücsörögnél. Hát ide le tudom. Hát én lejöttem. Na de várjatok, eddig itt... Ide eddig is el tudtunk volna jönni. Igen, ide kinézni tök jó ki tudunk. Hát ide le lehet... Oh. Az itemért le lehet oda menni, úgyhogy akkor visszaink fölvesszük. Ha visszatalálok, persze, de szerintem itt csak föl kell jönni, és itt lesz. Aha. Itt. Jó. Itt ez megint be fog szerintem szakadni. Oké. Nem merem megütni a sírokat, mert nagy kijöjjön belőle valaki. Visszamegyünk mindjárt, csak... Hát igen, az a baj, itt megint leszakadunk. Hát ez meg micsoda... Oké. Hát igen. Hát akkor egyelőre nem megyünk oda-vissza.
Ez pajzsal csináltuk, ugye? Sokan vannak, nagyon. Meg is öltél. A kedvenceim. Nem baj. Jövünk. Jövünk ismét. Hát próbálom megjegyezni tényleg, hogy merre kell menni, de nagyon-nagyon labirintus. Ott voltunk lent. Okay. De az a baj, hogy megint szerintem én totál véletlenül kerültünk oda, ahova menni kell. Oda amúgy le lehetne ugrani? Hát lehet, hogy az a baj, nincs értelme, mert tüskék ott vannak fönt. Na, azt tudom, hogy valahogy erre jöttünk. Ugye itt volt egy item. Itt beszakadtunk. Igen. Erre lehet... Erre se jöttünk el. Amúgy. Jó, hát ezek is respawnolnak. Treasure. Semmi baj, kicsit combon lőttek, nem baj. De beszartam, bocsánat. Dark Moon Seance Ring. Ez kicsoda. Na jó, már csak ki kéne innen valahogy jutni. Hogy jutok ki innen? Ez így nagyon hosszú lesz. Aj, kéne egy kiút. Itt. Jó. Jövünk. Ó, és itt van a... A jóska.
Hát ez remek. Jó, itt le lehet esni megint. Up. Jó, segítettek a fejlesztők. Na, mire jó ez a... A gyűrű. Mi volt ez? Divine? Mi volt az? Mit vettünk fel? Nem gyűrű volt? Mit vettünk fel? Ami divine akármi volt. Nem gyűrű volt. De akkor mit vettünk fel? Ó, nem fogom megtalálni. Van egy csomó emberünk is. Na mindegy, majd megnézzük, mit vettem föl. Mi menjünk ki innen. Jó, és visszajutottunk ide az elejére. Remek, remek. Na, akkor megint vissza kéne menni oda. Darkmoon Seance Ring. Grants additional attunement slots. Varázslós. Varázslós build. Oké. És itt próbálok nézelődni, hogy betájoljam magam. Na. Hihetetlen labirintus ez is. Igen. Jó, és akkor most nem megyünk el arra fel. Ugye erre nem tudunk menni. Úgyhogy akkor jövünk újra erre. Megkérdezzük ettől a démontól, hogy mi a helyzet. Ugye itt a folyosó végén volt egy József. Hát ha lehet vele beszélgetni. Hello? Nem. Nem lehet. Ennek se lehetett a farkát levágni.
mit őriztél? Eye of Death. 3 darab. Oké. Okay. Akkor itt ugye lementünk egy létrán. Igen, ezen a létrán lementünk. Csak megvárjuk itt a fiúkat. Hello! Megint nem... Megint respawnolnak. De akkor most megint le kéne esni. Hát itt a fölösleges volt szerintem megint. Nincs HP-nk se. Felszerelése jó. Hát mondjuk ez így aránylag nem volt rossz. Tudom, nem kéne, de... Jó. Ott a szól. Ez már halott. Lehet erre jönni. De jöjjünk erre, megnézzük a... Hova mész? Belerúgtam egyet és megöltem. Oké. Okay. Ezt nem hiszem el. Ez egy titkos fal. Nem. A tökömet már. Ó, ez így nagyon Benny Hill-es kezd lenni. Hát de van ilyen divine fegyverem. Tehát ez például? Ezt nem tudjuk használni.
14-es fét kell hozzá. Hát nem nagyon van. Kellő szint, hogy ne legyek hitetlen. Így van. Pontosan. Ez meg strengthünk nincs. Mondjuk equipelni engedte, ezt nem tudom, hogy tudom-e használni. Tehát így meg tudom vele ölni, meg tudom ölni, és akkor nem respawnol? Ez a kérdés. Ezek nem fognak. Az igen. Semmi damage-em nincs. Nem tudom. Hát meglátjuk, milyen damage-et osztunk. Hát... nem mondom, hogy rossz. Meglátjuk. Csak így most pajzsunk ugye nincsen, de nem baj, majd átváltjuk, tehát megöljük a csontikat, és amikor megyünk le a kerekekhez, hát ha eltalálok. Mondjuk itt még használhatnám ezt éppenséggel. Akkor majd átváltunk.
Szóval két kézzel jó lesz az a spear valószínű, csak... Nem optimális, maradjunk annyiba. Erre. Hát igen, de a kerekek ellen megoldom a pajzsos... akármicsodát. Tehát most nekem annyi volt a cél, hogy a csontikat kiiktassuk. És most nincsenek csontik. Arra nem emlékszem, hogy... Itt nem emlékszem, hogy lettek volna. Okay. Így is jó. Shit. Szerencsére olyan nagy damage, vagy hát van damage-ük, de sok HP-nk is van. Tehát azért nem tudnak olyan könnyen megölni, mint korábban. Jó, vagytok még? Talán nincsenek. Egyelőre. Mondjuk healing sincs. Még lehetett amarra menni. Azt még megnézném. Végül csak ennyi ide eljutni, érted, hogy az összes healem elvész. Meg... Feltrúgulós is vagyok. De ezt megoldjuk. Itt még van egy robbanó. Ja, segíted, én is örülök, hogy van stream. Kaptunk egy lanternt? Jól láttam. És azt tudjuk használni? Mármint olyan értelemben, mint a Elden Ringbe. Jó, és akkor ide jöttünk vissza. Értem. Jó. Hát akkor... Nincs más hátra, mint előre. De azért megnézzük ezt a lanternt. Hogy hova lehet betenni. Hát ide nem nagyon lehet. Hidden pászokat. Shield helyet rakjam be.
És akkor, ahogy így megyek, ja, jobb bosszút áll lesz, értem. Oké. Na, nézzük meg a bosszt. Nagyon sok szó van nálunk, de... Na mindegy, megnézzük. Ezt még lehet nem is a boss jön. Hát vagy lehet, hogy igen. Micsoda maszkjai vannak. Hogy összenéztek? Pinwheel. Szerencsés? Miért voltam szerencsés? Shit. Három maszkból... Na jó, és itt most mit csináljak? Oh. Azok kavicsok? Jól látom. A shortcut ahead. Itt akkor már menjen a... Aha, és csak így... tartsam? Vagy mit csináljak vele? És ez visszahoz ide. Azt nem tudom, hogy... Itt ha azt hitek, hogy shortcut. Ugye erre jöttünk az előbb, itt volt egy item. De akkor ez csak shortcut visszafele. Na mindegy.
illusionary wall-okat is felfedi. Akkor ez, hát, igen, olyasmi hatása van, mint a Margit Shackle-nek. Jó, hát akkor jövünk erre. Tomb of the Giants. AI. Lucky volt, hogy megkaptuk ezt a... Lanternt. Rare drop. Ó, oké. Na hát ez... Ez szuper akkor. Hűha. Hello? Jó, hogy reflexből nem vertem bele egyet. Na. Ez pecsíz? Good day. Good day. You look reasonably sane. What are you doing in the catacombs? Are you a cleric or something? Cleric? Nem. No? Really? Then I'd have no qualms telling you. There's a fine stash of treasure right down that hole. Ez megint át akar minket verni. But, well, we're friends now. I'll split it with you. In any case, have a look. It'll shimmer you blind. Biztos vagyok benne, hogy át akar minket verni már megint. Mondjuk itt van valami. És oda megyek, fölveszem, és lerúg minket. Így van, ugyanúgy, ahogy a izébe is, a Demon Souls-ba, ha emlékeztek. Teljesen ugyanaz. Mondjuk ha izé a többiben is ilyen, de nekem a izébe volt szerintem a legnagyobb szemét a... Na, gyorsan akartam mondani. Bloodborne-ba. You're no hollow, are you? Thank goodness. Please be careful. There are two fierce hollows not far from here. They were once brave knights, my former escorts. Who would let such strong spirits be hollowed so? Heavens, is there nothing, nothing at all to be done? Tehát őt is gondolom akkor meg lehet menteni. You're no hollow. Thank goodness. Please be careful. They were once... Hmm.
Azért... Azért nagy... Na, erősek maradjunk annyiba. De azért annyira nem. Ez a templomos... Oké. Nyomjuk be a humanity-ket. Amúgy nem túl jó ötlet. Hát ha nincs healing... Hát menjünk vissza a csajhoz. Most mondjuk neki, hogy meghaltak a... Ezek. Hát ha valami más történik, bár... You banished those two hollows, did you? It pains me to think of the trouble my failings have caused. I am certain that both Vince and Nico are grateful to you. Thank you so very much. Here. These belonged to them. Kaptunk is valamit. You deserve them more than I. Replenishment. I am certain that both Vince... Thank you. Jó. Vigyázz magadra. Jó, hát nem tudom, hogy a nővel mi lesz, visszamegy a Firelink Shrinehoz, vagy... Vagy nem. Egy létre. Na, most visszamegyünk Patchishez, és megbeszéljük vele ezt a dolgot. Már ez a létre oda visz, persze. Nem fette fel a lámpa. Hello. Oh, you. I. Again. Well, let's just calm down. Talk about things. I did you wrong, but I didn't mean it. These temptations, they can, well, overcome me. You know what I mean, don't you? Please, forgive me. You and me, we're jolly undead outcasts, aren't we? Oh, brilliant. A second chance. Wonderful. I had a feeling you'd understand. I did. But if I were in your shoes, who knows what I'd have done. But now we're friends again. Hey? Egy régi barátra nem lehet haragudni. I did you wrong. But I didn't mean these tents. You know what I'm... Oké. Okay. Jó. Na, hát menjünk tovább. Jó, jön egy bonfire egyébként. Hát ez remek. Bogársisak. Az melyik volt? Ez a De olyanunk van. Mert nem... Lehet, hogy nincs. De mi? Ha nincs, akkor miért nincs?
Elkártyáztuk, hogy értve? Ja, a szállányt meg ott. Hát... Csak hogy tudjak beszélni a póklánnyal. És nem is mondott semmi értelmeset. Mármint, hogy... Értékeset, inkább úgy mondom. Viszlát! Hű! Visszajött! Oh shit! Hol van? Én hol vagyok? Oké, okay, hello. Kapjuk el. Ez nagy baj. Innen a száról kell visszamennünk. Igen, most már van healünk. Na jó. Srácok, ma megállunk. Alapvetően ennyit gondoltam. Reméltem, hogy megtalálunk egy bonfire, de nem probléma. Jövünk majd innen. Megvolt a boss fight is, több is. Úgyhogy alapvetően haladunk. Jó lett volna tényleg megtalálni egy bonfire-t még itt lent, de... Mármint, hogy lent a katakonszba, de hát mindegy. Így alakult, majd innen folytatjuk, mégpedig, ha jól emlékszem, keddet írtam. Holnap nem lesz stream, legközelebb hétfőn lesz, nyomjuk egy kicsit a Terranilt, most már tényleg, hogy azt folytatjuk. Utána folytatjuk kedden ezt, majd szombaton szokásos Souls, és vasárnap, hát most már reményeim szerint elkezdjük a Last of Us-t. Elvileg már azért nem olyan rossz a játék, amúgy sem volt olyan rossz, szerintem az én gépem már nem lesz probléma vele. Reméljük. Jó. Addig is. Én még egyszer nagyon szépen köszönöm a figyelmet, köszönöm, hogy itt voltatok, és hát köszönöm, hogy mondtátok, hogy merre kell menni. Na, én kívánok nektek további kellemes estét, és további kellemes hétvégét, találkozzunk hétfőn, sziasztok!